Pécsi törvényszéken vagyunk, első fokon határozatot hozott a bíróság. Felperes volt Pankotai Lili, alperes volt a korábbi iskolája egy pécsi gimnázium. Zaklatásra alapította a felperesi keresetet Pankotai Lili. Gyakorlatilag azt mondta ki, hogy azt követően, hogy az elhíresült beszédét elmondta október 23-i rendezvényen, utána őt folyamatos zaklatások, megkülönböztetés, egyfajta fenyegetés is érte az iskolájában, és emiatt gyakorlatilag ő maga döntött úgy, hogy iskolát vált, elmegy abból az iskolából, de nem állt ez szándékában. Az iskola vezetése és különböző egyéb dolgozói, pedagógusai miatt ment el. Az első fokú tárgyalás véget ért, a határozathozatal megtörtént, és elutasították a keresetet, azt mondták, hogy egyrészt alaptalan, másrészt pedig, hogy az alperes, azaz a pécsi gimnázium meg tudta cáfolni a felperesi keresetet. Hogyan vélekedik a TASZ nagyon, nagyon kevés idővel az írásbeli indoklás átvétele után? Igen, előre kell bocsájtanom, hogy el kell olvasnunk az írásbeli ítéletet, hiszen abban még sok apróság lehet, ami fontos elem. De amit már most el tudok mondani, ebből is kiderült, ebből az ítélethirdetésből, hogy eléggé szűken értelmezte a bíróság a politikai vélemény nyilvánításnak a kategóriáját, és ezért hát nem is adta meg Lili közlésének azt a fajta védelmet, amit a politikai vélemény nyilvánítás magáénak tudhat. Másrészt pedig, mivel talált olyan indokokat, amelyek formálisan megalapozták azt, hogy Lilivel miért és hogyan lépett kapcsolatba az iskola, miért és hogyan beszéltek vele, ezért nem ment valójában annak utána, hogy ennek lehettek-e esetleg zaklatási elemei is. Nem a felperesnek a dolga egyébként bizonyítani azt, hogy az, amit állít, megtörtént? A diszkriminációs ügyekben egy sajátos bizonyítás érvényesül, és hát itt is erről volt szó, úgyhogy itt ezt az alperesnek kellett bizonyítani, és ezt a bíróság úgy tűnik, hogy bizonyítottnak látta. Ez hát azért lehet egy szomorú ítélet, mert azt gondolom, hogy befolyásolja azt, hogy mennyire mernek esetleg akár a fiatalok, akár pedig úgy általában az egész politikai közösségünk véleményt nyilvánítani. Két kérdés lenne még, az egyik nyilván az, amire sokan kíváncsiak lehetnek, hiszen egy bírósági határozat akkor lesz jogerős, hogyha a rendelkezésre álló fellebezési időn belül nem történik fellebezés. Tudom, hogy néhány perce történt a határozat kiirdetése, még a teljes iratanyagot nem volt idő elolvasni, de lehet-e tudni egyrészt azt, hogy lesz-e fellebezés, megy-e másodfokra ez az ügy, vagy pedig belenyugodnak, vagy tudomásul veszik a bíróságnak a határozatát. A másik pedig az, hogy említette, hogy politikai vélemény nyilvánítás is szóba került. Ez nyilván a beszédre vonatkozik, hogy ott ő a politikai véleményét fejezte ki, de ez miért volt érdekes, vagy miért lett volna érdekes a határozat szempontjából? Az első kérdésre nem tudok egy végleges választ adni. Ahhoz mindenképpen el kell olvasni az írásos ítéletet, de nyilván, hogyha úgy látjuk, azért, hogy lesznek ennek az érvelésnek gyenge pontjai, akkor mindenképpen abba az irányba fogunk elmozdulni, hogy másodfokra jusson az ügy, mert nagyon fontosnak tartjuk ezt a véleménynyilvánítási védelmet. Bocsánat, a másik pedig a politikai vélemény, hogy ugye nem fogadta el a bíróság. Röviden indokolta a bíró az első fokú döntést, akkor benn voltunk, és hallottam én is azt, hogy gyakorlatilag a politikai véleménynyilvánítást azt nem, azokat az indokokat nem fogadta el, de hogy ez miért volt érdekes, hogy miért lett volna érdekes? Hát azért érdekes a politikai véleménynyilvánítás kérdése, mert hogy ez nyilván túlmutat magán ez az ügy. Tehát aztán lehetséges az, hogy kialakul egy olyan fajta bírói gyakorlat, ami ilyen nagyon szűken értelmezi a politikai véleménynyilvánítást, és gyakorlatilag ezt csak politikai programokra szűkíti le. Holott, hogyha megnézzük a joggyakorlatot, akár az Alkotmánybíróságnak a gyakorlatát, akár nem tudom, nemzetközi bíróságoknak a gyakorlatát, akkor ezt igyekeznek minél szélesebben értelmezni a politikai véleményt. Fontos, hogy ez hogyan húzzuk meg ennek a határait. Magyarul akkor ez nem is feltétlenül konkrétan a zaklatással kapcsolatos bizonyítás, nem bizonyítás szempontjából lehet ez érdekes, hanem a határozatnak, a bíróság határozatának ez a része, ez későbbi olyan ügyekre lehet érdekes,
amelyek a politikai vélemény nyilvános körébe vagy esetleg körbe tartozó beszédek, nyilatkozatokra vonatkozik. Igen, előfordulhat az, hogy egy olyan gyakorlat, nem kívánatos gyakorlatot alapoz meg esetleg. Természetesen ehhez még egy ítélet az nem elég, de mindenképpen szeretnénk annak elejét venni, hogy ez egy tendencia legyen. Köszönöm.